Tony Mateo bemutatja a kiállítást, ahol a halál hírnökei megérintenek, ahol találkozhatsz az emberrel, aki öl, és akit ölnek, ahol az élmény megsebez. Murder, a gyilkos tárlat. Észrevétlen megérint a T-boy, az inga elmetsz a valóságtól, vagy ez maga a valóság? Fakógyilkosok, kibocsát meg nekik valaha is. London, 1888. Ki volt valójában hasfelmetsző? Ritka kegyetlenséggel ölt. Sebészi pontossággal vágta ki áldozatai szerveit. Az 5. gyilkosság áldozatának szobáját körbepakolta annak szerveivel. Nem tudhatjuk, hány ajtó nyílik a démonok világába. Mi a leghírhedtebbekét nyitjuk ki önöknek. Vlad Tepes, Ed Gein, Chikatilo, Jesse Pomeroy, Pedro Lopez, John Wayne Gacy, Jeffrey Dahmer, Mengele, Mark Chapman. Mi sorozatgyilkosok vagyunk, a fiaitok, mi vagyunk a férjeitek. Ott vagyunk mindenütt. Ezer négyzetméteres utazótárlat több szinten. 28 valósághű helyszín. Professzionális látvány és fénytechnika. Többnyelvű szinkronrendszer. Dolby Surround hangélmény. Számítógép vezérelt működés. Akadálymentesített kiállítótér. Teljes körű LED technológia alkalmazása. Átfogó merchandising. Mindenre kiterjedő biztonságtechnika. Murder 2010. Élmény, ami megsebez.